kedves keresztény testvérek! Isten kegyelméből néhány alkalommal megfordultam Assisiben, Szent Ferenc atyánk szülővárosában, és ahol az ő teste nyugszik. Sok szép emlék kapcsolódik ezekhez a látogatásokhoz, de ezek közül kiemelkedik az az élmény, ahogyan először, másodszor és több alkalommal láthattam a Szent Ferenc atyánk testét őrző templomot, a Szent Ferenc bazilikát. Ezt a gyönyörű szép templomot először egy késő esti szürkületben látta meg, és már akkor nagyon szépnek és lenyűgözőnek tűnt, de láttam nappali fényben belülről és kívülről egyaránt, és akárhányszor láttam vagy bementem imádkozni ebbe a templomban, mindig úgy tapasztaltam és éreztem, hogy mindig valami titkot rejt magában, amiből egy-egy cseppnyit föltár az alkalommal, amikor meglátogattam ezt a szent helyet. Ezen a mai napon ennek a gyönyörű szép templomnak a felszentelését ünnepli a Ferences rend. Minden templomunkban ünnepi szentmisét mutatunk be ezen a napon, és íme milyen szépen és érdekes módon egybeesett a Szent Antal 97. keddjével ez a szép ünnep. Szent Ferenc atyánk testét őrző bazilika templom a város szélén áll, és már ez is feltűnő, mert a templomukat általában a város központjába építik, de nyilván Assisiben már volt templom, püspöki székesegyház, és azt a helyet, ahol ez a templom fölépült, akkor a pokol dombjának nevezték, mert a város szélén lévő telken végezték ki a bűnözőket, és a legenda szerint Szent Ferenc azért választotta volna nyugvó helyül ezt a helyet, mert ő úgy tartotta magáról, hogy ő a föld legbűnösebb embere, és milyen ellentét, hogy igazából a legszentebb emberek közé tartozik, és éppen ezért ma már ezt a dombot, amelyre a kolostort és templomot építették, a Mennyország dombjának nevezik. Ezt a helyet, telket Illés testvér kapta ajándékban a pápa számára, mert a ferencesek nem fogadhattak el ajándékot, sem telket, sem házat. Akkor talán még szigorúbban élték a szegénységet, mint ahogyan manapság nekünk sikerül. És 9. Gergely pápa, mivel nagyon jó ismerős, egyenesen barátja volt Szent Ferencnek még életében, ezért elfogadta ezt a telket, és ő maga helyezte le a templomnak az alapkövét a szenti avatásnak a másnapján, 1228-ban. Illés testvérnek köszönhető az ő kitartó munkájának, hogy fölépült erre a helyre ez a monumentális épület, kolostor és templom, és mindössze 2 évbe került ennek a fölépítése, így a szenti avatás után a második év pünkösdjén, amikor a ferences testvérek összegyűltek a káptalanra, akkor ünnepélyes módon a közel lévő Szent György templomból áthozták Szent Ferenc testét ebbe a templomba, és itt temették el. 3 szintes templomról beszélünk, már ez maga különleges és megragadó, mert így építészetileg is, mint egy titkokat rejt magában ez az építmény, ugyanis a
felső szint, az a mennyországot jelzi nagyon szép színes festményeivel, világos ablakaival. Az első szint a maga a földi életet mintázza, hisz úgy a festmények igaz, hogy gyönyörű szépek, de nem nagyon van ablak, csak szűrt fény szűrődik be abba a templomba, és a maga szürkességével és váltakozó fényeivel az életünket mintázza és jelképezi, hisz van benne szép öröm és ajándék, de bizony megpróbálni, ha az élet és szenvedés is akad bőven. És innen az első szintről mehetünk le a kriptába, ahol Szent Ferenc atyánknak a sírja fekszik, és ne képzeljünk el valami díszes, rendkívüli síremléket, egyszerű kőoszlopban helyezték bele a kőkoporsót, és Szent Ferenc atyának csak a nevét írták rá, és az életét, a születés és a halálának az évét, de mindenki tudja, hogy kinyugszik ott, és nagyon sokan látogatják ezt a helyet. Szent Ferenc atyának az első követőit is oda temették el körbe az ő sírja köré, hisz életükben együtt követték Krisztust, így illő volt, hogy halálukban is ott nyugodjanak közös sírban, mint egy, és így megmutassák nekünk azt, hogy mennyire fontos egyenként és együtt közösen követni Jézus Krisztust, az ő evangéliumát. Az tény, hogy más korban élünk, több mint 800 év eltelt Szent Ferenc atyánknak az életétől, halálától, és másak a körülmények, mint mondjuk Szent Antal élet körülményei, de mégsem mondhatjuk azt, hogy bennünket ne kötelezne az örök evangélium, Istennek az örök igazságai, és Istennek az örök szeretete és irgalma. Így hát nagyon lényeges és fontos, hogy mindegyikünk elgondolkodjon ezen a mai ünnepen, a Szent Antal 9-et kedjein, hogy mi lehet a következő lépés a vallásos életünkben, lelki életünkben, amit meg kell tennünk, amit nem halogathatunk, lehet, hogy többet és jobban kellene imádkoznunk, vagy van olyan dolog, amit el kellene távolítanunk az életünkből, mert akadályoz a Krisztus követésben, vagy éppen lehet, hogy valamit vállalnunk kellene épp a Krisztus követés érdekében. Sok minden lehet, és mindenki maga tudja imádságos elmérkedésünkben, ebben a mai szentmisében, akár a szentáldozás után gondolkodjunk el, hogy milyen lépést kellene megtennünk a vallásos életben, hogy milyen kegyelmet akarunk kérni Assisi Szent Ferenc atyán közbenjárására, Szent Antal közbenjárására. Abban bízhatunk, hogy Isten bő lelki ajándékokat akar nekünk adni, hogy ő nem szűkölködik, nem szűkmarkú az ajándékaiban, csak legyen elég bő szívünk, lelkünk ahhoz, hogy befogadjuk ezeket és hasznosíthassuk a magunk lelki fejlődése érdekében és azok lelki érdekében, akiket ránk bízott a gondviselés. Amen.